Sziasztok, én Denis vagyok, és előre is bocsánatot kérek a hangomért, ugyanis kicsit meg vagyok fázva, de remélem ez nem nagyon zavart titeket, na mindegy. Ez ilyen csatorna bemutató videó lenne, úgymond. Elég rövid lesz ez a videó, de így röviden beszeretném ugye mutatni a csatornát, hogy milyen videók lesznek, miről fog szólni ez a csatorna, és igen. Hát ez a csatorna, ez kérlek szépen egy gaming csatorna lenne. Ezzel nem lesznek vlogok. Ha lesznek is vlogok, akkor más csatornát fogok készíteni, és erre a csatornára nem szeretnék föltölteni vlogokat, mindegy. És igen, ez egy gaming csatorna lenne. És milyen videók lesznek a jövőben? Hát igazából ilyen beszélgetős videók is lesznek, de legtöbb Metin 2-s lesz. Például Metin 2, Free Metin 2, bocsánat, Orfest 2, vagy akármi istennyira. És hát kb. Igen, erről fog szólni ez az egész történet. Annyit még mondok, hogy egy hete hoztam létre a csatornát, és hát volt egy live-om, azt inkább hagyjuk is. Kb. 10-15 percesek lesznek a videók, vagy akár 20. Hát ez változó lesz szerintem, attól függ. És ugye, hát kb. Ennyi így a csatornáról. Bocsánat, hogy nincs webkamerám, de majd beszerzek egyet. Ha komolyabbra fordul a dolog, mert én most így hát nagyon nem tudom, hogy beszerezzek egyet, és mi lesz, mert nem tudom, komolyabbra fordul-e ez a dolog. Ha igen, akkor beszerzek egyet. Hát, kacok, ennyi is lett volna ez a videó. Remélem tetszett, és ha tetszett, akkor iratkozz fel, és dobj egy lájkot. Én Denis voltam. Sziasztok!